Kedves hallgató! Egy egyszerű, de nagy fontossággal bíró kérdéssel szeretnék hozzád fordulni. Mi a lélek, és mi a sorsa? Gondolom, te is feltetted már azt a kérdést, hogy mi fog történni veled halál után. Ahhoz, hogy erre neked választ adjak, a Föld legelterjedtebb könyvéhez, Isten szent szavához, a Bibliához szeretnék fordulni. Az 1. Mózes 2 rész 7 versében Isten pontosan meghatározza azt, hogy mi is igazán a lélek. Idézem. És formálta vala az Úristen az embert a földnek porából, és lehellett vala az ő orrába életnek lehelletét, így lőn az ember élő lélekké. Alá szeretném húzni azt, hogy Isten két összetevőből teremtette meg az élő lelket. Élő lehelet és a fizikális test. Tehát maga az ember egy élő lélek. Vizsgáljuk meg akkor pontosan, mi történik az emberrel, mikor meghal. A Prédikátor 3 rész 18-tól 21-ig terjedő versei megadják a pontos választ erre a kérdésre. Az emberek fiainak vége hasonló az oktalan állatok végéhez, és egyenlő végük van azoknak. Amint meghal egyik, úgy meghal a másik is. És ugyanazon egy lélek van mindenikben, és az embernek nagyobb méltósága nincs az oktalan állatoknál, mert minden hiába valóság. Mindenik ugyanazon egy helyre megy, mindenik a porból való, és mindenik porrá lesz. Vajon kicsoda vette eszébe az ember lelkét, hogy felmegyé, és az oktalan állat lelkét, hogy a föld alá megyé? Tisztán látható tehát, hogy az ember halála egy és ugyanaz a lélek halálával. Isten tisztán kijelenti az Ezékiel 18 rész 4 és 20 versében. Amely lélek vétkezik, annak kell meghalnia. A 78. Zsoltár 50. verse bizonyítja azt, hogy Isten törvényének megvetése a lélek halálát vonja következményül. Mert azt mondja, utat tört haragjának, és nem tartotta meg a haláltól lelköket, és életöket döghalálnak veté. Eddig láthatjuk azt, hogy a bűnös lélek sorsa a halál. Mivel mindnyájan bűnösök vagyunk, sorsunk a halál. Ezért Isten nagy szeretetét mutatja ki irántunk, amikor megváltóként elküldte Jézust, hogy az őszinte lelkeknek egy második esélyt adjon. Mert úgy szerette Isten a világot, hogy az ő egyszülött fiát adta, hogy valaki hiszen ő benne el ne vesszen, hanem örök élete legyen. Ezen szavakat a János 3 rész 16. versében találjuk megírva. Ezért beszédem célja nem az, hogy elijesszelek, hanem hogy felhívjam figyelmed a megmentés lehetőségére. Jakab apostol azt mondja a Jakab 5 rész 20. versében. Tudja meg, hogy aki bűnös térít meg az ő tévejgő útjáról, lelket ment meg a halálból, és sok bűnt elfedez. Mivel Isten egy második esélyt adott az emberiségnek Jézus Krisztus által, a Szentírás által feltárt igazság kutatására, Istennel való megbékélésre és az örök élet elnyerésére szeretném bíztatni minden őszinte szívű hallgatómat, mivel Jézus Krisztus és Pál apostol is ezt tanácsolják nekünk a János evangéliuma 5 rész 39. versében és a 2 Korintius 5 rész 20. versében. Köszönöm a figyelmedet!